Először hajtottak végre éles lövészetet Magyarországon, a Tatai Klapka-György lövészdandár tüzérosztályához nemrég érkezett Panzerhaubitze 2020 típusú 155 mm-es önjáró lövegekkel. A modern fegyverrendszer lőtávolsága miatt a lövedékek a nullponti lőtéren kijelölt célpontba csapódtak be. Az új haditechnikai eszköz történelminek is nevezhető első éles lövészetét mások mellett Varga Tamás, a Honvédelmi Minisztérium parlamenti államtitkára, miniszterhelyettes, Ruszin-Szendi Romulus altábornagy, a Magyar Honvédség parancsnoka, Sándor Zsolt altábornagy, a Magyar Honvédség parancsnokának helyettese, és Lőrinc Gábor dandártábornok, a Klapka György lövészdandár parancsnoka is megtekintette. A lövészet előtt a meghívottak statikus bemutatón ismerkedhettek meg az önjáró löveggel, a Leopard 2A4 HU típusú harckocsival, a Gidrán páncélozott terepjáró szállítójárművel, illetve a tüzérosztály időjárásmérő mobilállomásával. Ezt követően a tatai katonák egy Leopard 2-es harckocsival tartottak látványos vezetéstechnikai bemutatót. A vendégek ezután megtekintették a lövegekkel végrehajtott biztonsági belövést. A 8 gázgenerátoros lőszer felhasználásával végzett éles lövészet során az önjáró lövegeket még a németországi gyártócég, a KNV szakemberei kezelték. Az új, modern önjáró lövegek is a Magyar Honvédség egységes, digitális hálózatához fognak csatlakozni, mondta el a lövészetet követően Ruszin-Szendi Romulus altábornagy, a Honvédség parancsnoka. A kép az, hogy egy teljes digitális gerinc, egy digitális backbone kerüljön kialakításra a teljes Magyar Honvédségben. Ez azt jelenti, hogy az összes erő, harcoló erő, ami elképzelhető Magyarországon, annak legyen meg a digitális új lenyomata. Ezt egy rendszerbe fogjuk tudni integrálni. Ha erre applikáljuk utána az ellenség helyzetét, akkor egy azonnali, valós idejű kép lesz saját magunkra is az ellenségről, ami nagyon megkönnyíti a harcvezetést. A Magyar Honvédség parancsnoka hangsúlyozta, nagyon fontos, hogy a történelmi eseményen részt vettek az egykori vezérkarfőnökök is. Az, hogy a volt vezérkarfőnökök ma jöttek erre a történelmi napra, ez mutatja azt, hogy amire ők dolgoztak annak idején, az most megvalósul. Látszik, hogy ők szakmailag mennyire támogatják ezt, és azt is mutatja, hogy nekik hiába ment valaki nyugdíjba. Ő továbbra is katona, ő továbbra is Magyarországért, a Magyar Honvédségre szolgál. Lőrinc Gábor dandártábornok, a Klapka György lövészdandár parancsnoka kiemelte, a mai nap nem csak az alakulat, hanem az egész Magyar Honvédség számára fontos. Azt gondolom, hogy történelmet írtunk, és nem csak azért, mert mintegy 50 évet ugrottunk az időbe, tehát az új haditechnika, amit most a Magyar Honvédség, illetve a 25-ös dandár kapott, az mintegy 50 évet jelent modernizációban, hanem azért is, mert egy nagyon komoly minőségi lépcsőt is megtettünk, azaz a vontatott tüzérségről újból elértük azt a képességet, amit az önjáró tüzérségnek a mozgékonysága, gyorsasága és pontossága jelent. A tüzérosztály parancsnoka szerint eredményes volt a lövészet. Nem csak a löveget tesztelték, hanem a löveg mellett a digitális tűzvető rendszer működését is próbára tettük. Az osztályparancsnok elmondta, a biztonsági belövés fontos és kötelező állomás volt a tatai kiképzés megkezdése előtt. Ez volt az első lépés ahhoz, hogy a tüzérosztály megkezdhesse a kiképzését az eszközökön, mivel a gyár ezzel a lövészettel garantálta azt, hogy minden olyan rendszer működik benne, amit ők a szerződés megkötésekor garantáltak.